Hát üdvözlöm a kedves közönséget, a régi, illetve az újonnan érkező nézőket is. A mai napon a Pixar Animation Studio gyöngyszeméről lesz szó, mivel azt vettem észre, hogy nagyon szeretitek a nosztalgiázást, főleg akkor, hogyha animációs mesékről van szó. Ennek örömére a mai napon szemügyre veszik az összes Pixar mesét, mind a 27-et. Ugyanis újra néztem az összes egész estés Pixar mesét, tényleg mind a 27-et megnéztem, és én a mai napon el fogom dönteni, hogy ezek közül melyik a legjobb. Persze csak szubjektíven. 3 hónapba tellett, még megnéztem az összeset, és kronológiai sorrendben haladtam, hogy lássam, hogy igazából tényleg így az évek alatt hol fejlődött a stúdió, és természetesen ugyanígy fogjuk őket majd vége alá vetni. Miután megnéztem egy mesét, 10-es skálán adtam neki egy pontszámot, és gyakorlatilag így kialakult egy 27-es ranglista, amit a videó végén fogok megmutatni az Arany Pixar Gála keretein belül. A győztes az nem más, mint ahol a győztes megkapja a neki járó arany lámpadíjat. Igyekeztem nem elfogult lenni a régi klasszikus Pixar mesékkel kapcsolatban, illetve előítéletmentesen szerettem volna megnézni azokat a meséket, amik mondjuk így az elmúlt 5 évből valóak, vagy mondjuk például még egyszer sem láttam. Ha a közeljövőben még szeretnétek hasonló ilyen tartalmakat, akkor érdemes lehet lájkolni a videót, illetve hogyha még nem vagytok feliratkozva, akkor azt is érdemes lehet megnyomni. Viszont akkor én nem is húznám tovább a szót, én Szegfű vagyok, és hát akkor nézzük, hogy melyik minden idők legjobb Pixar animációs meséje. Ja, meg azt elfelejtettem mondani, srácok, hogy spoiler veszély van, szóval hogy épp egy olyan meséről beszélek, amit ti nem láttatok, akkor azt inkább pörgessétek át. Illetve még azt hozzátenném, hogy nem az idegességtől vagy ilyesmitől nőtt ki az arcúzatom, csak szimplán eltelt egy kis idő a felvételek között. Na de bocsánat, nem húzom az időt, most már tényleg jó szórakozást kívánok a videóhoz. A Pixar elsőszülött fia, amelyet úgy is emlegetnek, hogy a 3D animációs filmek új generációjának első úttörője. Ugyanis ez volt az első egész estés 3D-s animációs mozifilm, amit 100%-ban számítógéppel csináltak a szakma történelmében. Teljesen őszinte leszek, én tökéletesen tudom hinni azt, hogy ez 95-ben egy korszakalkotó alkotás volt, mivel hát én is ezt gondolom. Mert tényleg, ha belegondolunk, akkor egy ilyen kvalitás animációt összehozni abban az időben azért nem volt egy könnyű feladat. Hát nem véletlenül kapott egyébként John Lasseter, a filmnek a rendezője 96-ban az Oscar gálán egy külön díjat. Szóval a rangsorolásnál mindenféleképpen számításra vettem azt, hogy a Toy Story mekkora egy név a mesefilmek történelmében, viszont amit el szeretnék mondani, ami miatt lehet páran szúrós tekintettel fogtok nézni rám a képernyő előtt, mivel én azt gondolom, hogy a Toy Story 1 nem egy annyira nagy eresztés szerintem. És itt most nem magára az alapkoncepcióra gondolok, mert az, hogy vannak beszélő játékok, akik kiállnak egymásért gyakorlatilag és egy családot alkotnak, ez mind szép és jó, viszont én itt még kicsit azt éreztem, hogy ez a családias közeg nincs annyira mélyen bemutatva nekünk, és picit még lélektelennek is éreztem a játékok közötti viszonyt. Nyilván, mint ahogyan a mesefilmek 90%-ában, úgy itt is kap az ember leckéket, illetve tanulságokat az élethez, viszont önmagában ez még nem turbózza fel a cselekményt annyi, hogy eldobjam tőle az agyamat. Amit még szemügyre vettem a pontozásnál, az az, hogy mivel az első Pixar mesefilm, így hordoz magában olyan dolgokat is, ami aztán végül a stúdió signature-évé vált. Gondolok itt például erre a labdára, amelyet előszeretettel szeret alkalmazni profilképnek a különböző platformokon a Pixar, illetve például a pizzaplanetás kocsira, amit mindig elrejtenek titokban easter egg-ként az összes mesében. Egyébként ez egy tök jó szórakozás, tehát most így újra néztem az összes mesét, direkt figyeltem, hogy hát ha a háttérbe kiszorom ezt a pizzaplanetás kocsit, úgyhogy ez egy tök jó szórakozás egyébként így a mesenézés közben. Szóval ja, összességében ez a véleményem a Toy Story-ról, hát meglátjuk, hogy ez mire lesz elég a videó végén. Na szóval, egy bogár élete. Én nagyon szigorú leszek egyébként, úgyhogy elszokjatok hozzá. Szerintem az Egy bogár életének az animáció ahhoz képest, hogy 3 évvel később jött ki, mint a Toy Story, szerintem rosszabb lett. A Toy Story-nak jóval szebb, illetve részletesebb az animációja, mint az Egy bogár életének. És itt most nem a mai Pixar animáció minőségéhez hasonlítom, hanem tényleg csak a Toy Storyhoz, ami ugye előtte jött ki. Valahogy nekem hiányosnak érződik és ingerszegénynek a film szinte egészében az animáció. Ezt még megmutattam, de a többit nektek kell megtalálni. Úgy vélem, hogy a szereplők személyiségét és a szerepüket drasztikusabban kellett volna kiemelni. A cirkuszi csapat amúgy vicces, meg ők talán a filmhez képest balanszosan is vannak szerepeltetve, viszont maga az egész mese nem igazán lett eltalálva szerintem. És itt a videó elején még egyszer elmondom, hogy ezek tényleg szubjektív vélemények, tehát ezek az én saját véleményeim. Szóval mindenképpen jöhetnek a pro-kontra érvek a komment szekcióba bármelyik mesével kapcsolatban, mert kíváncsi vagyok, hogy ti hogyan vélekedtek ezekről a mesékről, mi az álláspontotok az adott mesével kapcsolatban, úgyhogy tényleg mindenképpen a komment szekcióba ezeket írjátok le. Összegezve, az Egy bogár élete jól szemlélteti azt, hogy volt még hol fejlődni ennek a stúdiónak. Ha most egy szóval kellene jellemeznem az egészet, akkor most a részlettelenséget mondanám, mivel a film
több pontján is elfért volna gazdagabb információ közlés, de mivel ez a Pixar történelmének elején volt, úgyhogy ezt most elnézzük neki. Na ez az. Szerintem a Toy Story 2 magának a lore-nak a szekerét kicsit megtolta, és javította a helyzetem. Én úgy értékelem a látottak alapján, hogy amit hiányoltam az első részben, azt ebben a másikban nagyjából megkaptam. A játékok vége közelebbről is meg vannak mutatva nekünk, a személyiségüket jobban megismerhetjük, a mellékszereplőknek megvannak a saját erősségeik, amik segítik a csapatot. Érződik, hogy Buzz és Woody kapcsolata sokkal erősebb, mint volt, az új szereplők jól sülnek el, az antagonisztok kellőképpen hangsúlyosak, még azokon van mit csiszolni, de nem rossz egyébként. A viccek ütnek, a Star Wars referencia az elején meglepő, ám de tetszik. Szóval egy szó mint 100, szerintem a Toy Story ennek a résznek köszönhetően fejlődött. Legalábbis szerintem. Na igen, ez a film is ikonikus. A mai napig szerintem még megvan a filmnek a kultusza, és még gyakran látom, hogy ezt is adják a tévében ünnepekkor, és amit még hozzá kell tennem, hogy az interneten hatalmas nagy mém forrás is egyben. De nézzük, hogy mi a véleményem róla. Először is vessünk egy pillantást magára az ötletre. Az alapkoncepciója a filmnek nagyon tetszik, hogy létezik egy munkahely a szörnyeknek, ahol a gyerekek sikolyából tudnak energiát termelni a szörnyvárosnak. Nincsenek fennmaradó kérdéseim azzal kapcsolatban, hogy mit, miért és hogyan kell csinálniuk a szörnyeknek ahhoz, hogy sikeres legyen a cég. A film már az elején nagyon jól mutatja be a két főszereplőnek a szerepét. Sully a félisten és az ijesztegetés gótja, akit mindenki tisztel, a kollégáktól kezdve a főnökig. Mike pedig a kicsit sem ijesztő, inkább már nevetséges másodhegedűs, aki Sully mellett nem igazán fog soha labdába rugni a rémisztés színpadán. Oké, frankó, helyben vagyunk, tudjuk, hogy kik ők, milyen személyiségük van, hol dolgoznak, szóval az expozíciót könnyedén kipipálta az elején a Pixar. A történet szerintem kafa és szerethető, mivel jól érzékelteti azt, hogy a nevetés és a humor a fő megoldás a félelemre és a sötétségre. Sully és a kisbú közötti kapcsolat aranyos, a szóviccek nagyon jók, a poénok működnek, szóval azt mondom, hogy a Szörnyerté egy remek mese, amelyik ékes darabját képezi gyerekkorunknak. Gyerekkoromban sokszor láttam, viszont nem hagyott bennem akkora mély nyomot, szóval hát nem úsznék le az óceán mélyre, hogy még egyszer megnézzem. Ettől függetlenül egyébként nem egy rossz film. Az animációja nagyon vonzza a szemet, szépek a színek, jól kidolgozott a víz, annak élővilága, szóval erre szerintem nem lehet panasz. A történet sem olyan rossz, de én inkább midnek mondanám. A Pixar, amihez nagyon ért, azt itt is hozza, magyarán ahhoz, hogy érzékenyé tegye a filmet, hiszen képes az ember néha-néha bebekönnyözni egy-egy Pixar filmen. A karakterek sem rosszak, de azért nekem Szenilla egy idő után azért sok, legalábbis mai fejjel. Na itt egy újabb versenyző, amelyik mesében van több mém elismerésre, hiszen a Szörnyerté után a Hihetetlen családból is született nem egy elhíresült mém. Egyébként szerintem ez a mese ezen a skálán valahol itt tartózkodik. Innentől kezdve lehet mindent így kéne értékelnem. Nem mondok semmit, csak bevágom ezen a Hihetetlen család mémből egyet, és akkor így tudjátok, hogy nagyjából mi a véleményem róla. A Hihetetlen család szerintem egy jó film, mivel amellett, hogy nem csak a fiatalokat célozza, mellette még jó a humora is, a zene már ikonikussá vált, meg nem tudom, nekem tökre bejön az egész filmnek a világa, illetve a tempója, ami egyébként nem hipersebességgel közlekedik, bár mondjuk valószínűleg ezt azért lehet érezni, mivel egy 15-20 percre több a játékideje, mint az eddig bemutatott Pixar meséknek. Szóval összességében én szeretem a Hihetetlen családot, kb. 10 éve láttam utoljára, és jó volt újra nézni. Nevettem rajta, a mese gonoszán is nevettem, azaz Szilánkon, mivel egyszerűen olyan goofy. Most nem tudom, itt van ez a jelenet, amiben csak sétál. Én ezen úgy tudtam szórakozni valamiért, hogy én többször is visszapörgettem, hogy is sétál ez a faszi. Ez a nagy S betű, ami elindul a hónaljánál és lemegy egészen az alsógatyájáig, szerintem eléggé komolytalanul néz ki. A hajáról inkább meg már nem is beszélek. Bár amúgy nem egy rossz gonosz, nekem tetszik, ahogyan felépítették, csak ne így néz neki. De hozzáteszem egyébként nekem így tökéletes. Na jó, most, hogy ennyire így kicsúfoltam szegény öcsit. A nevem nem Szerintem menjünk tovább. Hoppá! Láttátok, ki van ott? Csak nem az öreg Hudson Doki, ezt természetesen előkészítette, illetve előre utalás a következő filmjükre, a Verdákra. Imádom, egyszerűen imádom. A karakterek brilliánsak, és nem csak McQueen, hanem rengeteg mellékszereplő is, Guidótól elkezdve Gangsta Zolig. A történet szuper és tanulságos. Will McQueen egy gyerekkori példakép, és ezt szerintem sok embernek ki lehet jelenteni. Maga a karakterfejlődése, a személyiségjavulása nagyon jól láthatóan ki van dolgozva, de mert az is, hogy azért megtartotta ezt a nagyképű habitusát is. A szólóművész úr helyett a legjobb barát státusszal szerintem jobban járt. Nagyon tanulságos mese, sportszerűségre, illetve alázatosságra is megtanít.
A Verdák zseni. A gyerekkor egyik égköve, és hogyha jobban belegondolunk, az egész történetet ennek a kis William McQueen figurának köszönhetjük, mert ha ez nem esik rá meg hátsó ajtajának gombjára, akkor minden, ami McQueennel történt, nem történik meg, szóval ez egy igen komoly pillangó effektus, amit ennek a kis játéknak köszönhetünk. Na nézzük, szóval akkor van egy patkányunk, aki a fajtásaitól eltérően etikus, illetve higiénikus módon kívánja elfogyasztani a kezébe kerülő ételeket, és olyannyira beleszeret az ételeknek az illatába, annyira megszereti őket, hogy kiderül, hogy hatalmas tehetsége van a főzéshez, olyannyira, hogy még az emberekre is képes főzni. Na ebből mit kotyvasztott a Pixar? Amit legjobban át akartak adni üzenetet, az Total Excel átjön. Mégpedig, hogy bárkiből lehet bármi. Főzni mindenki tud. Illetve az ételek elkészítésének részletessége és kifinomultsága is nagyon átjön, olyannyira, hogy egyből éhes is lesz tőle az ember. Szóval a látványvilág és a hangulat tényleg magáért beszél, meg hát persze a tömérdek mennyiségű díj is, amit bezsebáltak vele. Nem tartozik a kedvenc mesém közé okvetlenül, mivel valahogy egyik karakterre se tudom azt mondani, hogy hű. Na ő a kedvencem, és hogy milyen egyedi és szerethető. Nem tudom, nekem ez a véleményem a lecsóról, de igazából ezen kívül más rosszat nem tudok mondani, inkább menjünk tovább. Beszéltünk már sok mese kapcsán a látványról. És így, hogy most elérkeztünk a Wall-Ehoz, szerintem ez a szó új szintekre emelkedik. Olyan szinten megfogott a Wall-Nek az első fél órája a látvány miatt, hogy nem tudtam levenni róla a szememet. Próbáltam figyelni a részletekben megbújó kreativitásokat, illetve persze a Pixar tudatosan elhelyezett easter egg-ét megkeresni, és hát sikerült is találnom, nem egyet, de inkább ezzel kapcsolatban nem lövöm le a point. A film különben teljes egészében nagyon szép, szóval erre tényleg nem lehet panaszom. A történet is szerintem tök jó, a két robot közti szótlan szerelmi kapcsolat aranyos, a kialakított társadalmi ábrázolás is tetszik, viszont van egy valami, ami már nem tetszik. Méghozzá ez a kormány. Ugye ő gyakorlatilag a gonosz a sztoriban, akit még a múlt politikusai terveztek azzal a céllal, hogy gyakorlatilag kontrollálják a társadalmat. Nem tudom, valahogy olyan semmilyen szerintem. Ennél lehetett volna kreatívabb a Pixar, vagy csak megcsinálták volna hatásosabbra, vagy nem tudom. De egyébként ez önmagában nem volna sokat a Pixar érdeméről, mivel szerintem a Wall-E egy kicseszett jó film, és úgy gondolom, hogy összességében el lehet kormányozni a tekintetet a gonosz személye mellett, annak érdekében, hogy csodálhassuk ennek a filmnek az elképesztő módon megformázott hangulatát. Szóval összefoglalva azt el lehet mondani, hogy a Wall-E-nak a cselekménye, története, világa, hangulata, látványa igazság szerint messze nem a világ vége. Én azt mondom, menjünk is tovább, de inkább felfelé. Szerintem elérkeztünk ahhoz a meséhez a klasszikus Pixar mesék közül, amelyik szerintem a legszívfacsaróbb. A mesének a betétdala nagyon impresszív, és hát nyilván hozzátesz a történet érzelmi szintjéhez. De hát ismerjük a Pixart, mint ahogyan annyi mindenben, úgy ebben is ők a legjobbak az animációs stúdiók közül. Szerintem jól felépített a történet, ami egyből megmutatja az elején Mr. Fredricksen lelki fájdalmait, amiből úgy próbál kitörni, hogy megpróbál eljutni a történet szüzséjeként szolgáló Paradise Falls-hoz. Maga a sztori, mint mondtam, jól felépített, viszont valahol ütemét veszti ugye az első fél óra után, és kicsit el is halványul. Illetve a történet gonoszát Mancot sem bontották ki annyira, mint amennyire lehetett volna, szerintem, de félreértés ne essék, szerintem a Fel egy nagyon jó mese. A lebegő háznak az ötletét már senki sem veszi el tőle. A halál megjelenítése nagyon kemény dió egy gyerekeknek szánt rajzfilmben, és amikor egy ilyenbe belekezdenek a rendezők, akkor kemény fába vágják a fejszéjüket. Viszont ennél a mesénél szerintem ennek a mértéke úgy el lett azért találva. Szóval összességében tényleg azt tudom mondani, hogy a Fel egy kiváló mese. Ez a harmadik rész sokkal jobban eltér az előző kettőtől, ami baj, egyáltalán nem baj. Szerintem az egész Toy Story történet elkezdett izgalmas lenni. Tehát én imádtam a Toy Story 3-at, többek között azért, mert szerintem létrehozták a Toy Story 3-ban a Pixar történelmének legjobb gonoszát. Macót. Hát ez a macó, gyerekek, ez egyszerűen annyira el van találva, pedig csak egy ilyen rózsaszín plüssmackó, de csodálatosan ki van dolgozva. Érthető a motivációja, érthető a megtörtsége, úgyhogy egy nagyon jól felépített karakter a Macó, úgyhogy nekem abszolút top level a gonoszok közül, az összes Pixar mesét beleért, mert nagyon jól ki van dolgozva, brutálisan el lett találva ez a karakter, de unblock egyébként maga a cselekménye nekem baromira tetszik, és kreatív, és teljesen más szemszögből láthatjuk az egész történetet.
És ez a rész egy nagyon jó keretet ad az egész Toy Story lore-nak, jó, nem az egésznek, mert ugye jön a 4. rész, de az első 3 rész, ugye, amit mondjuk nevezzünk Andy chapternek, Andy fejezetnek, mivel ugye ebben a 3 részben van az, hogy akkor így az Andynek a tulajdonában vannak ezek a játékok, de aztán a végén akkor lecseréli őket is, vagy hát nem lecserél, hanem továbbadja egy másik kislánynak, ugye. Mindenképpen azt tudom mondani, hogy igazán jó pozícióban fogja várni ez a mese is, az eredményhirdetés, amire mindenképpen nektek is érdemes lesz itt maradni. Tudom, eléggé hosszú lesz ez a videó, meg minden, úgyhogy nem is akarom tovább taglalni ezt a Toy Story 3-at, meg egyébként amúgy egyik mesét csak akarom olyan hosszan taglalni, mint mondjuk a videó elején, úgyhogy kicsit begyorsulunk, oké? Menjünk is tovább. A Verdák franchise fanatikusai szemében ez egyáltalán nem nyerte el a tetszést. Már mondom is, hogy miért. Ennek a fő oka egyértelműen az, hogy felrúgták az alap Verdák tematikát, magyarán az, hogy a versenyzés van középpontban, illetve természetesen Villan McQueen. De ebben a részben teljesen máshogy történnek az események, ugyanis a reflektorfényben nem Villan McQueen kerül, hanem szépen így átforgatják Matukára, és gyakorlatilag ő lesz a történetnek a főszereplője, de nem ám úgy, mint versenyző, úgy, mint titkos ügynök. Tehát emiatt teljesen más sztorit kapunk, mint mondjuk ami az 1-re volt. Szóval egyértelmű, hogy ez itt a probléma, hogy csináltak egy James Bond filmet a Verdák franchise-ból. Emiatt verte ki a biztosítékot a rajongók szemébe. Nekem az a véleményem, hogy maga a történet középszerű, a mellékszereplők semmi extrák, a gonoszok közül talán a klasszik kocsikra tudom azt mondani, hogy ezek úgy faszán meg vannak csinálva. Középszerű film, én nem utálom, vagy ilyesmi, tehát én megnéztem, szerintem egy értelemben egy 3-szor, szerintem nem annyira vészes film, meglátjuk, hogy mi lesz elég ez neki a folytatásban. Hát nem is tudom, hol kezdjem, gyerekek. Hát nem is tudom, hol kezdjem. Itt volt először az a pont, ennél a filmnél éreztem azt, hogy nagyon vártam, hogy vég legyen ennek a filmnek. Nyilván, mint minden filmet meg kell, hogy nézzek, hogy tudjak véleményt alkotni róla. Így ezt is megnéztem. Még azt megjegyezném, hogy tőlem nem elrugaszkodott dolog az, hogy nézzek fantasy filmeket, sorozatokat. A Trónok harcát én imádtam, az egyik kedvenc sorozatom, de ez mind fantasy, nekem nem jött be, kész. Merida egy rohadt idegesítő alak, gyakorlatilag meg akartam mérgezni az anyját. A másik, amin én nagyon felcsesztem magamat, az már a végén volt. A végén találkozik az apjával, amint a medve édesanyja és az apja találkoznak, illetve ott a Merida is, és ugye gyakorlatilag az apja az nagyon egy ilyen egós ember, vagy nem is tudom, egy ilyen nagyon szereti magát mutogatni, meg stb. Kicsit ilyen narcisztikus is, meg minden. És ugyebár van az olyan, amikor meglátja a medvét, aki ugyebár a felesége, csak medvévé változva. Nem érdekel, mit mond a lány, ő meg fogja azt ölni, megöli, és kész. Ez az igazság! Egy banya medvévé varázsolta anyát, ő nem Mordü! Mordü vagy sem, bosszút állok anyádért! Figyelj! Ne tedd! Ő a feleséged, Cody, Elinor! tedd el! Unalmas. Nem jó. Szar a motivációja, úgyhogy menjünk is tovább. Na igen, és végül elérkeztünk a Szörny RT-nek az előzmény filmjéhez, a spin-offjához, a Szörny Egyetemhez. Sokan egyébként a Szörny Egyetemet sem szeretik, amit én nem tudok megérteni, mert szerintem egy baromi jó mese. Szerintem egy tök jók a poénok, meg jók a karakterek, meg tök jó meg lehet ismerni a Sullynak, meg a Mike-nak, hogy hogyan ismerkedtek meg a barátságoknak a kezdetét. Itt már felvezetik azt, hogy Mike nem lesz soha ezt, és ez tetszik benne, hogy nem buszolják föl Mike-nak a ijesztegetési faktorait, úgyhogy ez nekem tetszik. Hé, de félelmetes. Maga így a egyetemi csapatok is szerintem tök jó ki vannak találva. Az ocsmánykákban szerintem egyébként tetszik az, hogy gyakorlatilag több korosztály is képviselteti magát, és emiatt tök egyediek lettek a karakterek. Most megint felhozom az animációt. Szép az animáció, látszódik a fejlődés az RTS képest, úgyhogy én szerintem a Szörny Egyetem egy tök jó mese, és egyáltalán nem nevezhető szarnak, vagy középszerűnek, szerintem egy tök jó film. Úgyhogy, ja. Kevés olyan Pixar mese van, amire még édesapám is azt tudja mondani, hogy ez jó. De az agybanók ilyen. Ennek valószínűleg több oka van, legfőképp, hogy abszolút az eddig bemutatott Pixar mesék közül talán ez az a film, ami legeslegjobban felnőtteknek is szól. Ámblok egyébként a rajzfilmek egyébként szerintem felnőtteknek is szólnak, mondjuk ugye a 80%-a szerintem simán rá lehet aggatni azt, hogy felnőtteknek is szól. Az agybanóknak a koncepció nagyon tetszik, és nagyon kidolgozottnak is látom. Tehát ezek az érzelmek szerintem jól meg vannak mutatva, az agynak a különböző részei is,
meg vannak benne így jelenítve, akár vicc formájában. Animáció itt is szép, de hát, mint mondtam, ez már elvárható a Pixartól. Még azért vannak hiányosságok, például olyan hiányosságot értem, hogy én szívesen belelátnék mondjuk más embereknek a fejébe is, mind ami mondjuk ugye volt az első résznek a végén. Szerintem maga az a világ, ami így az emberek fejében van, így az agymanók által megmutatva, szerintem tök jó, és több izgalmat is rejt magába, ami remélem tényleg az idén jövő agymanók 2-ben meg lesz mutatva, mert egyébként szerintem az agymanókból sokkal többet még ki lehet hozni, és szerintem az agymanók elérte azt a szintet, hogy klasszikussá váljon a Pixar mesék közül, ezt a jelzőt nyugodtan rá lehet aggatni, úgyhogy én csak pozitívan tudok beszélni az agymanókról, egy zseniális film, úgyhogy good job. Hát nem is tudom, mivel kezdjem, a pozitívumokkal vagy a negatívumokkal. Kezdem inkább előbbivel, mert abból van kevesebb. Jó az animációja. Aranyos. Szép a látvány. Köszönöm szépen. Mert én személy szerint speciál erről a filmről sok jót nem tudok elmondani, mert annyira középszerű, sőt még középszerűnek sem mondanám, annyira pofon egyszerű az egész, hogy nem igaz. Ugye a történetben Arlo elszakad a családjától, és messzire kerül a folyó sodrása által, és az a történet, hogy haza kell jutnia. Nagyjából ennyi a történet. Az, hogy elmegy otthonról, és még mellette még nagyon veszélyes dinókkal se fut össze, kivéve az a szárnyas dinókkal, azt nem tudom most hirtelen milyen neve annak a dinófajtának, de hogy amikor találkozik T-rexekkel is, azokról is kiderül, hogy ők inkább jók, mint rosszak. Arlót nem bántják. Hát egy kőegyszerű film, semmi extra, megnézed és gyakorlatilag elfelejted örökre. Majdnem ott csak, bár olyan szinten nem nyújt semmi újdonságot, annyi élményt nem ad hozzá, hogy te ezt megnézed, tehát ennél már csinált sokkal jobb filmeket a Pixar, meg még egyébként ezután is fog, úgyhogy lapozzunk. Na én ezt a filmet gyakorlatilag egy lapra helyezem az elődjével, a Nemo nyomában. Gyakorlatilag számomra mindkettő egy szinten van. Nem rossz film egyik sem, erre sem mondom azt, de nekem nem ütötte meg azt a mércét, amire azt mondom, hogy na ez fasza. A történetünk természetesen, mint a címről is ki lehet találni, Sunnyláról szól most, aki gyakorlatilag, mint ugye tudjuk, szokott felejteni, gyakorlatilag aranyhal memóriával rendelkezik, és most gyakorlatilag hoppá, bevillan neki az, hogy vannak szülei, és meg akarja őket keresni, és gyakorlatilag erre alapszik az egész történet. A mellékszereplők, akik bejöttek, szerintem rendben vannak, főleg a Polip, a Belugának és a Cetszapának a szerepe nincs annyira extrán kibontva, de lehet nem is baj. Ugye Pizsi és Némónak a szerepe kicsit elhalványul ebbe a részbe, de hát most Sunnyláról van szó, úgyhogy ez érthető. Nem egy rossz film egyébként, tehát, de nem a kedvencem, kész, tehát nem tartom rossz mesének se, úgyhogy én tökéletes voltam a Sunny nyomában, megnéztem, megittam, lenyeltem és kész. Valószínűleg többet nem látom. De egyszer jó volt megnézni, jó kis családi film, úgyhogy elmegy egynek. Gyerekkorunk főhőse William McQueen, mint ugye említettem, rajta nőttünk fel, néztük azt, hogy ő a legjobb versenyautó a világon, ő a leggyorsabb, ő a sebesség, meg minden. És sajnos ebből a részben a William McQueen nem a sebesség, hiszen William McQueen sajnos megöregedett, a fiatalok lehagyják, a modern, új generációs autók már gyorsabbak nála, így emiatt ez kicsit nehéz feldolgozni, hogy tényleg az a William McQueen, akit csodáltál gyerekként, és ő volt a legjobb, a bálvány, meg minden, sajnos ebben a részben tényleg azt lehet látni, hogy nyugdíjba kell vonulnia, mivel megöregedett. Úgyhogy emiatt teljesen szomorú ez a rész, de ez semmit nem von le ebből a filmből. Maga a cselekménye szerintem nagyon jól fel van építve, nagyon jól visszatértek a versenyzéshez, valószínűleg ezt a Verdák 2 után észlelték, hogy muszáj visszatérni, mert ez a titkos ügynök vonal ez nagyon nem működik. Egyébként ebben a részben már semmilyen módon egyébként nem is lehet látni ezt a titkos ügynök vonalat, hogy ez teljesen ki van radírozva ebből a részből, ami tök jó. Maga egy olyan keretet ad William McQueen szerepének, egy olyan jó lezárást ad neki, mondjuk azt, hogy ez bámulatos. Úgyhogy ez a stafétabot átadós William McQueen Verdák bekeretezése, ez egy annyira jó dolog, és annyira jó, hogy ezt így csinálták, és érezték azt, hogy nem szabad már tovább húzni azt, hogy William McQueen megint versenyeket nyer, meg stb., mert az már valószínűleg unalmas lett volna, úgyhogy ez kellett. Én megmondom őszintén, ez kellett. Megint az van, hogy a Pixar túlszárnyalja magát egy-egy ilyen kategóriában, és itt most megint azt mondom, hogy a látvány kategóriájában szárnyalta túl magát, mert a Coco
basszuskút, annyira szép, hogy nem igaz. Nagyon durván tetszik, részletes, világít, nagyon jók a fények, de úristen gyerekek, az a halott világ, hát ez eszméletlen szép. Szerintem ennél szebb Pixar filmet szerintem még nem csináltak, tehát nagyon szép, elképesztő módon tetszik. Cselekménye is tetszik, a mondani valója is jó, úgyhogy tényleg magával ránt a film. Nem számítottam a fordulatra, és volt benne, és nagyon tetszett, és meglepő volt, úgyhogy nekem az is nagyon tetszett. Úgyhogy még egy pont a Kokónak. A zenék káprázatosak, tényleg a mellékszereplőktől elkezdve a gonosz személyig nagyon tetszik a Kokó, nagyon el van találva, úgyhogy abszolút jó pozícióból fogja várni ez a film is a végeredményt. Nos, hát elérkeztünk a Hihetetlen Család 2-höz, és hogyha az előzőt ezen a skálán itt helyeztem el, akkor ezt ahhoz képest itt fogom elhelyezni. Összességében én a Hihetetlen Család 2-t egy mid filmnek tartom. Ezt is úgy gondolom, hogy maga a főgonosz, aki ebben a filmben található meg, az eléggé sablonos szerintem, tehát ugyanezt már eljátszották az első részben, gyakorlatilag ugyanaz a koncepciója a gonosznak, mint az egybe Szilágnak volt. Először is az a jelleme, neki is megvan, hogy zseni. Másodszorra feltalál dolgokat. Harmadik, a múltban csalódott a szuperhősökben, emiatt szeretne rajtuk bosszút állni. Jó, nyilván nem 100%-ban egyezik a két karakter, mert azért találmány szinten nem ugyanazokat használták föl, tehát az elsőben inkább a robotokkal próbálták leigázni a szuperhősöket, a másikban meg inkább ilyen hipnotizáló készülékekkel, szóval teljesen más a találmányok közötti séma, de az alapkoncepciója a szuperhősöknek, a szupergonoszoknak, bocsánat, az teljesen ugyanaz szerintem, úgyhogy ez nem tett jót ennek a második résznek. A másik dolog, ami nem tetszett a Hihetetlen Családba, az az, hogy sokáig hosszasan volt taglalva az, hogy hogyan működik egy otthoni gyereknevelés, a ház takarítása, a főzés. Szerintem ez hosszasan lett bemutatva. Szóval ja, összességében ez egy középszerű film lett, egy idő után nekem tényleg unalmas, nem azt, hogy végig, hanem hogy vannak olyan részekben, ami nekem unalmas. Igazság szerint még itt tudnám taglalni hosszasan, de hát minek így is hosszú lesz az a videó, és rohadtul nem sikerült egyik meséről sem kevesebbet beszélnem, mint ahogy ezt megígértem, tehát semmivel nem lettünk gyorsabbak, mint ahogy ezt az előbb megígértem. De mindegy, most már ezt is engedem, úgyhogy inkább menjünk tovább. Na, a Toy Story 4 az a film szerintem, amire azt mondja az ember, hogy nem rossz, de igazából nem volt már rá szükség különösképpen. Poénok tetszenek benne, az új karakterek közül a kacsa és a nyúlnak a szerepe szerintem nagyon jól meg lett csinálva, szerintem ők a legviccesebb karakterek ebben a részben. A gonosznak a motivációja szerintem egyébként jó, tehát nem egy olyan de egetrengető gonosz, viszont szerintem érthető a motivációja, és nekem ez nagyon fontos egy gonosznál, hogy értsem azt, hogy ő miért akarja azt csinálni, amit éppen csinál. És szerintem ezt most eltalálta a Pixar, mert sokszor eltalálja egyébként, de sokszor meg nem találja el. A cselekménye, hát szó-szó, nekem a nézésem van, mint hogy ezt már láttam volna valamelyik Toy Story részben. Tehát megint az van, hogy meg kell valakit menteni. Tehát ebben a részben is az van, hogy meg kell menteni a Willit, aztán meg kell menteni a Woody-t. Én azt mondom, hogy ezt nem nevezném egy hű de rossz filmnek, hogy ártott volna, mert nem rúgja fel a Toy Story-nak a szabályait, de emiatt nem is vállal sokat. Szóval ja, úgyhogy ennyi. Ettől a résztől csak stagnált a Toy Story franchise, úgyhogy ennyi. Na, végre kaptam egy olyan fantasy filmet a Pixartól, amire, hogyha ránézek, akkor nem a hasi fájdalmak gyötörnek engem, hanem azt tudom mondani, hogy ez egy egész jó film. Mivel én úgy gondolom, hogy a Merida a Bátornál messze menőleg sokkal csillagászati összegekkel, jó, nem csillagászatokkal, de jobb, sokkal az Előre című film. Én úgy gondolom, hogy ebben a filmben sokkal jobban meg lettek mutatva a fantasynek az ismertető jeleit. Szerencsére kapunk varázslatot, mágiát, átváltozásokat, átkokat, stb. Még olyan élményeket, amik tényleg ezt a fantasy világot képezik, és tényleg csak azt tudom mondani, hogy az Előre jobb, mint a Merida a Bátor. Bár mondjuk hozzátenném, hogy az Előre nem egy hibátlan film, tehát mondjuk a cselekményében vannak hiányosságok, mint mondjuk speciál az apukának a testében, ugye? Itt tudom legeslegjobban így részletezni azt, hogy milyen is pontosan az Előre. Tehát elkezdődik valahol a lábát, és a derekáig tart, de valahogy nem lehet azt érezni, hogy ez egy teljesen kiforrott valami, és tényleg azt érzi az ember, hogy ebbe akár még sokkal több is lehetett volna. Ettől függetlenül nem érzem egy rossz filmnek, egy mid filmnek érzem ezt az egészet. Úgy gondolom, hogy a főszereplőknek a
kapcsolatot, magyarán a testvérpárosnak a kapcsolata szerintem nagyon jól meg van mutatva. Szerintem ez lett legeslegjobban eltalálva ebből a filmben, az ő kapcsolatok. Mivel az ő szerepük a filmben, az ő viszonyuk, az ő kapcsolatok olyan szinten beránta az egész történetbe, ami így gyakorlatilag végigviszi így a film végéig, szóval a testvérpárosnak a kapcsolata szerintem nagyon jól meg lett írva, úgyhogy azért tényleg azt mondom, hogy csillagos ötös. Nem mondanám klasszisnak, de csak azt tudom mondani tényleg, hogy a cselekményben egy nem rossz film, egy közepes, inkább mondjuk közepesnek. A karakterek, a főszereplők szerintem azok el lettek találva, a mellékszereplők sem olyan rosszak egyébként, azokat csak annyira elkézni. Aztán a végén a csattanó az nem egy olyan nagy szám, tehát most azért ezt jobban ki lehetett volna bontani, így még érzelmileg. Úgyhogy én azt mondom, hogy a klasszikustól azért messze van az Előre című film, ettől függetlenül nem úgy nézek rá, hogy akkor most itt a kiókádom a belemet, meg stb. Én azt mondom, hogy ahhoz képest, hogy ez nem egy olyan régi darab, ahhoz képest nem egy rossz film az Előre, nézhető film lett összességében, bár sokkal több volt benne. Hát ennek a filmnek, gyerekek, én nagyon örültem. Én úgy gondolom, hogy a Lelkiismeretek az elmúlt 5 év legjobb Pixar filmje. Én ezt kimerem jelenteni. Nagyon tetszik, nagyon kreatívnak tartom azt, hogy hogyan mutatják meg azt a világot, ami a földi élet előtt van. Nagyon szép, nagyon kreatív, bár mondjuk sokszor azért túl van tolva egy-két helyen, ami mondjuk nem kellett volna belerakni, de tényleg az is, mondjuk azt igazolja, hogy ez is inkább felnőtteknek szól, mint gyerekeknek ez a film, de ez nekem sosem baj, sosem hátrány. A főszereplőnek a szerepe nekem nagyon bejön, tehát elképesztő módon átjön az az üzenet, amit az ő karakterével meg szerettek volna nekünk üzenni a Pixarnál. Mégpedig, hogy egyszer élünk, és meg kell látni az apró dolgokban is azt a boldogságot, azt az örömöt, ami aztán téged fel tud tölteni. Igazából sokszor mondtam a negatívumot filmekre, itt most a pozitívumok, amik dominálnak. Talán még azt hozzá tudnám mondani, hogyha esetleg még nem látta a Lelkiismereteket, és mondjuk az elmúlt 5 évben még nem néztél Pixart, mondjuk az elmúlt 10 évben nem néztél Pixart, akkor legyen ez a film, amit megnézel. Én ezt tudom neked tanácsolni. A Lelkiismeretek szerintem egy nagyon jól elkészített kis alkotás, úgyhogy tényleg én csak ajánlani tudom, és hát nyilván akár izgatottan várhatjátok azt, hogy ez a Lelkiismeretek hol fog elhelyezkedni a videó végén a ranglistán. Ez a film Olaszországban játszódik, azon belül egy kis halászfaluban, Porto Rossóban. Történetünk Lukáról és Albertóról szól, akik a vízben élnek, ők ilyen vízi emberek, és azt érdemes tudni, hogy ezek a vízi emberek félnek a földi emberektől, mivel a földi emberek vadásznak. Például Porto Rossóban is, ahol játszódik a film, ott vadásznak ezekre a vízi emberekre, és gyakorlatilag emiatt a két emberfaj így ellentétben van egymással. Szerintem a Luka története nem egy bátor valami, nem nevezhető rossz filmnek a Luka, de nem egy bátor, tehát azért ennél már láttunk azért sokkal merészebb Pixar alkotást is, szóval ez egy könnyen fogyasztható film, tehát nem egy ilyen nagyon agytornászt filmről beszélünk, megnézed, elfogyasztod, aztán kész. Magával visz a történet, ami egyébként aranyos, a szóviccekkel nincsen probléma, a humora tetszik, ez a macska, ez kifejezetten tetszett nekem így Fizimiskára, aki egyébként így hasonlít is egyébként a gazdájára, úgyhogy ez egy jó pont volt. Szóval, ja, összességében azt mondom, hogy Luka nem egy rossz film, sok savat kapott egyébként, amikor kijött, mert hogy mondván sokan azt mondták, hogy ez a film két melegről szól, és hogy emiatt az egész egy bullshit, és akkor megint meg akarnak felelni valamilyen rétegnek, vagy csoportnak, meg ilyenek, de semmi erről nincsen szó, az tény, hogy a másságot akarják bemutatni, de nem melegekkel, hanem gyakorlatilag ilyen pixáros módon, vízi élőlényekkel és emberi élőlényekkel, tehát vízi emberekkel és földi emberekkel, szóval nem akarnak senkinek megfelelni, Pixar film, kész, és azt kell mondjam, ez egy gyerekfilm, amiben sokkal több volt, egyébként kibonthatták volna jobban, de ettől függetlenül nem egy rossz film a Luka, úgyhogy nem egy ilyen borzadály, nem egy ilyen sátántól való dolog, úgyhogy elmegynek a Luka, nem egy rossz dolog. Ez a film ugye 2022-es, és ugye most 2024-et írunk, és én most láttam ezt a filmet a kijövetel után 2 évvel, viszont azt már 2 éve hallottam erről a filmről, hogy nagyon durván leúrogták, nagyon sokan megkritizálták ezt a Pőla Pandát, és én sok kritikával egyet is tudok érteni, de akkor térjünk is rá pontosan, hogy mi az én véleményem róla. Ami a legnagyobb negatívum, elképesztő módon nem az én humoromhoz van ez igazítva, és emiatt nekem
borzasztó cringe ez a film. Borzasztó. A másik meg az, hogy túlságosan sok leckét akar letolni az ember torkán. Összességében az a vélemény a Pirula Pandáról, hogy túl sok mindenre akar megtanítani, ami szerintem megöli a filmnek az élvezhetőségét, meg hát nyilván a hozzátársuló cringe, amit én éreztem közben, ez nekem teljesen megölte. Ha most pozitívumot kéne mondanom, akkor azt mondanám, hogy szerintem a nővé válást, vagy nővé érés, vagyis hát ennek a folyamatát szerintem jól mutatja be mondjuk egy lány nézőnek azt látni, hogy hogyan lesz a főszereplőből nő, vagy hogyan látszanak ennek a jelei, azt szerintem elfogadhatóbbá teszi azt, ami vele történik a való életben. Tehát esetleg segíthet neki elfogadni azt, hogy változik a teste, változik a személyisége. Úgyhogy emiatt szerintem ez a lányból nővé érés, nővé válás, annak a lépését jól mutatja be ez a film. Egyébként nehezen tudnék még mondani többet, úgyhogy szerintem itt fejezzük is be ezt a Pirula Panda részt, és menjünk tovább. Na hát megérkeztünk a Lightyearhez, és mielőtt még itt belekezdenék a nagy kifejtéseimbe, szeretném tisztába tenni azt, hogy pontosan mi is ez a film, mennyire van köze a Toy Storyhoz, meg stb. Úgyhogy ha esetleg nem szeretnéd ezt a filmet megnézni, akkor neked most rendbe teszem azt pontosan, hogy mi is ez a Buzz Lightyear film. Először is ez a Buzz Lightyear, nem az a Buzz Lightyear. Ez gyakorlatilag az a Buzz Lightyear, akiről mintázták a Toy Story filmekben látható Lightyear, tehát ugye gyakorlatilag a Toy Story történet szerint az Andy néz egy filmet, amiben Buzz Lightyear a főszereplő, és ez az a film. Tehát ezt a filmet nézte meg Andy, ami alapján úgy gondolta, hogy neki kell egy Buzz Lightyear figura, amit elkezdtek gyártani a Toy Story-nak a világában, és gyakorlatilag ennek a filmnek köszönhetően van Buzz Lightyear, mint figura a Toy Story történetben. Kapis? Megmondom őszintén, nekem ez a Lightyear film olyan szinten egy ilyen hullámvasút volt, hogy egyszer azt éreztem, hogy hú baszki, ebből még tök jó lehet, még akár ebből jó film lehet. Utána meg azt éreztem, hogy ez nagyon unalmas. Aztán megint azt éreztem, hogy ebből még talán jó lehet kihozni. Aztán megint azt éreztem, hogy ez unalmas, és ez ugye a végére szépen beállt, és rájöttem, hogy ez tényleg egy szarfilm. Egy idő után teljesen elhalványodik, a poénok nagyon nem tetszenek, talán az összes poént ráruházták erre a macskára, a Lox vagy Vox, vagy mi volt a neve, Cox, nem tudom, mi volt a neve. A Toy Story-ban Buzz Lightyearnak az ellensége Zörg, és ez így van ebben a filmben is, úgyhogy ennek örülök. Viszont maga az, hogy hogyan oldották meg Zörgnek a szerepét, az nekem nagyon nem tetszik, és Istenem. Ami még engem zavart ebben a filmben, hogy zero referencia volt a Toy Story 1, 2, 3, 4-es, és semmit azon kívül, hogy Buzz Lightyear és a ruhája a filmben néhol ugyanaz volt, mint a Buzz Lightyear figurának. Semmi más nem volt egyébként sajnos. Ezt én hiányoltam ebből a filmből. Én azt hittem, hogy én beülök, megnézem a Buzz Lightyeart, akkor majd szépen látok majd esetleg Toy Story referenciákat, aminek tudok örülni, de ez nem történt meg, úgyhogy ez abszolút még egy mínusz ennek a Buzz Lightyear filmnek, és én szerintem nem is húzom tovább ezt a Buzz Lightyeart, mert úgy semmilyen rossz, hogy tényleg, hogyha nem néztek meg, nem fog történni semmi, úgyhogy sajnos ez nem egy Toy Story szint, messze nem az a Toy Story szint, úgyhogy hagyjuk is a Buzz Lightyeart, menjünk tovább. Erről a filmről a csatornán már volt egyszer szó, méghozzá a Flash játékos videóban, ahol is ugye a Fireboy and Water Girl játéknál volt róla szó, ugyanis nekem is feltűnt meg nagyon sok mindenkinek, többek között a játéknak, a stúdiójának is az, hogy ez a film nagy eséllyel lekoppintotta, ugyanis gyakorlatilag egy vízfiút és egy tűzlányt láthatunk, nem tartozik a rossz Pixar filmek közé. Ez ugye a legutolsó Pixar film, amit kiadtak. A Pixar ebben a filmben is hozta azt, amit el lehet várni tőle, és ebben a filmben sem megy az ő átlaga alá. Ugyanis tud nagyon durván az érzelmekre hatni. A világteremtése elképesztő módon tetszik, és nagyon jól meg van csinálva, kreatív. A történet jól meg van írva, szerintem visz magával, nem vállal sokat, de ettől függetlenül balanszos, el van találva, szerintem egyébként nincs ezzel probléma, illetve azt mondanám, hogy erre a film, hogy nem klisés. Az elmúlt pár évben azért a Pixarnak a szerepe, a Pixarnak az átlaga érződött, hogy kezd romlani, és maga egy a Pixarnak a, hogy mondjam, a Pixarnak a teljesítménye is kezd egyre jobban bebukni, sokszor, sok helyen. Jó, most nyilván volt a lelkiismeretek, amire azt mondtam, hogy nagyon jó, de én azt mondom, hogy az elmúlt pár év, tehát a Lightyear meg mondjuk a Pirula Pandához képest az elemi egy abszolút fellélegzés, és
Azt mondom, egy tök jó családi film, ha egyszer megnézed, tetszik az embernek. És ugyebár az Elemi a Pixarnak a 27. filmje, ami azt jelenti, hogy ezzel a videónak a kibeszélési részének a végéhez értünk. Átbeszéltünk minden egyes Pixar filmet, hol jobban, hol rosszabbul, tehát én nyilván nem vagyok egy igazi filmkritikus, szóval én nem vagyok a legjobb, ez egyértelműen nem vagyok a legjobb kritikus, én csak megpróbáltam, szóval engem is nyugodtan meg lehet kritizálni, negatívan, pozitívan, úgyhogy én ezeket nyugodtan várom a komment szekcióba. Na de akkor nézzük is azt, amire rákattintott erre a videóra, nézzük meg akkor, hogy melyik, hát minden idők legjobb Pixar filmje, úgyhogy én azt mondom, srácok, hogy jöjjön az Arany Pixar gála. Hát jó estét kívánok, kedves hölgyeim és uraim! Elérkeztünk a videó fénypontjához, az Arany Pixar gálához, amelyben akkor fel fogjuk fedni azt, hogy melyik minden idők legjobb Pixar animációs filmje. Ez a 27 versenyző fog ringbe szállni azért, hogy végül elhódítsák az Arany lámpadíjat. De még mielőtt belekezdenénk mindenbe, tényleg, kezdjük a legfontosabbal. Mutassuk meg, hogy hogyan is néz ki ez a díj. Úgyhogy, hölgyeim és uraim, szeretném maguknak bemutatni az Arany lámpadíjat. Egyenesen Yukon bányáiból származó aranyból. Magasan képzett, elismert bányászok kezével ápolva. Színtiszta, 24 karátos aranyból készült, illetve 100%-ban steril környezetben előállított, minőségi és fejlett kókban megolvasztott, precíz és tökéletes formába beleöntött égi csoda. Hölgyeim és uraim, ez az Arany lámpadíj. Wow, nem semmi. Elképesztő teljesítmény, amit itt láthatunk, hölgyeim és uraim. Elképesztő, úgyhogy mivel ilyen gyönyörű lett ez a díj, én azt mondom, hogy hatalmas tapsot szeretnék kérni azoknak a szakembereknek, akik ezt elállították ezt a díjat. Hatalmas tapsot, tapsuk meg őket! Köszönöm szépen! Elképesztő munkát végeztek azok a szakemberek, akik ezt a díjat idehozták nekünk. Hihetetlen lett ez a díj. A bányászoktól elkezdve a kovácsokig mindenki beadott apait, anyait, és látszik az eredménye. És ez a díj most, ezen az estén gazdára fog találni, és a 27 mese közül valamelyiknek a birtokában lesz ez a díj. Viszont, hogy melyik mesének lesz a birtokában? Én nem mondom vagyok, hogy ne is húzzuk tovább a szót. Nézzük meg azt, hogy melyik minden idők legjobb Pixar meséje, viszont kezdjünk alulról, szépen a 27-től, és menjünk fel az első helyezettekig. Úgyhogy elmondom vagyok, hogy kezdjük is el a mai estét, nézzük akkor a 27-től a 20. helyezettekig a meséket. Induljon! 27. Merida a bátor. 26. Egy bogár élete. 25. Pirula panda. 24. Dino tesó. 23. Lightyear. 22. Verdák 2. 21. Luca. És 20. Toy Story 1. Hát így alakult az alsóház, azért azt lehetett érezni, hogy a Merida a bátor alul lesz az alsóházban, de azért lehet, hogy az meglepetés lett, hogy ő lett végig a legutolsó, így ezzel szerintem minden idők legrosszabb Pixar filmje. Amit itt még lehetett érezni, hogy a Lightyear, Pirula pandák, azok lehetett várni azért, hogy ott lesznek a végén. Illetve hát amit talán legjobban szemet fog szúrni az embereknek, és ami lehet meg fognak engem gyilkolni, de az, hogy a Toy Story 1 bekerült, azért lehet, hogy most engem meg fognak verni, vagy ha utcán meglátnak, akkor szerintem engem megkínoznak. De hát így alakult az alsóház, vannak itt meglepetések, vannak itt azért várható dolgok is, voltak itt várható dolgok is.
úgyhogy így néz ki az alsóház. Viszont én azt mondom, akkor nézzük meg a középső házat, nézzük meg a tabella középső részét, szóval akkor jöjjön a 19. helyezettől a 11. helyezettig. 19. Nemo nyomában. 18. Szenilla nyomában. 17. Elemi. 16. Hihetetlen család 2. 15. Lecsó. 14. Toy Story 4. 13. Előre. 12. Toy Story 2. És 11. Hihetetlen család 1. Hát érdekesen alakult a középmezőny is. Én úgy gondolom, hogy rengeteg klasszis Pixar mese található ezen a részen. Többek között itt gondolok például a Lecsóra, amelyik itt kapott helyet, vagy például a Nemo nyomában. Például. Szóval itt is vannak olyan helyezettek, amik esetleg sok embernek az első pozíciót foglalják el, viszont nálam a középmezőnyben kapott helyet, úgyhogy emiatt érdekesen néz ki ez a középmezőny. Például abban a szempontból is, hogy például a Szenilla nyomában az előrébb helyezkedik, mint a klasszis Nemo nyomában. Tehát ez egy ilyen érdekes végeredményt hozott így a középmezőnyben. Ami még érdekes lehet itt a középmezőnyben az, hogy például az előrébb helyezkedett el, mint mondjuk a Toy Story 4, vagy például a klasszis Lecsónál is előrébb helyezkedett el, szóval engem meggyőzött annyira az előre, hogy azt mondjam, hogy ez egy nem rossz film. Ugye, mint mondtam, jobb lett, mint a Merida a Bátor, úgyhogy az előre ahhoz képest, hogy nem egy ilyen régi, klasszis Pixar mese, szerintem egy igazán vállalható film, úgyhogy azt mondom, hogy a legnagyobb pozitív meglepetése a középmezőnynek mindenképpen az előre lett, úgyhogy igen, a top 10-ről pont lecsúszott a Hihetetlen család 1, ami sokaknak esetleg fájdalmat okozhat, de én azt mondom, hogy azért még mindig jobb, mint hogyha az alsóházba helyezkedett volna el, úgyhogy Hihetetlen család pont lecsúszott a top 10-ről, viszont akkor mi lenne, hogyha belenéznénk abba a bizonyos top 10-be, amiért itt vagytok még mindig velem, amire mindenki kíváncsi. Úgyhogy amondó vagyok, akkor nézzünk bele a top 10-be. Jöjjön a 10. helyezettől a 4. helyezettig. Nálam a 10. helyet a Wall-E kapta meg. 9. a Szörny Egyetem. 8. a Verdák 3. 7. a Fel. 6. a Toy Story 3. 5. a Coco. És 4. az Agymanók. Most már tényleg itt az élbolygóra egyre jobb és jobb Pixar filmeket hallhatunk. Egyértelmű, hogy a Felnek ott volt a helye a top 10-ben, nem véletlen, az egész mese annyira klasszikus, meg az egésznek a koncepciója olyan szinten egyedi, hogy ott volt a helye a top 10-ben, már csak a szívfacsaró története miatt is, pláne. Aztán persze a Coco gyönyörű látványvilága miatt ott volt a helye egyértelműen a top 10-be, majdnem megütötte a dobogót, de végül lecsúszott róla a Coco. Aztán ugyebár, amit emlegettem, ugyebár keresem, kavarom, a Verdák 3, hát gyerekek, szerintem gyönyörű szép keretet ad az egész William McQueen lore-nak ez a film, úgyhogy mindenféleképpen, ha még nem láttad, akkor a Verdák 3-at pótolt, szerintem egyáltalán nem sikerült rosszul ez a film, úgyhogy a top 10-ben nekem mindenféleképpen ott volt a helye. És hát a rengeteget lehúrogott Szörnyegyetem, amint így általánosan így a közéletben, vagy így a filmes életben nagyon le lett húrogva a Szörnyegyetem, méghozzá azért, hogy ilyen rossz spin-off, meg ilyenek, de szerintem ez egyáltalán nem így van. A Szörnyegyetem szerintem kiváló alkotás, úgyhogy nekem szintén mindenféleképpen ott volt a helye a top 10-ben. Az Agymanókat lehet kicsit sajnálni, ők pont lecsúsztak a top 3-ról, egy nagyon jó, egy nagyon kreatív alkotásról beszélünk, de pont lecsúszott a dobogóról, úgyhogy aki az Agymanóknak szurkolt, az most lehet kicsit szomorú, hogy pont lemaradt a top 3-ról, de hát ez van. Nagyon jó alkotása az Agymanók, de pont lecsúszott a top 3-ról. Viszont akkor, hölgyeim és uraim, elérkeztünk ahhoz a pillanathoz, amikor is felfedjük a top 3-at, és ezzel el fog dőlni, hogy melyik lesz az a Pixar mese, amelyik végül magasba emelheti a Pixar trófát, az arany lámpa díjat. Úgyhogy itt az ideje, hogy pontot tegyünk az i tetejére, illetve akár a mondat végére is, mindegy igazából, ezt időntsétek el, hol tegyünk itt. De én azt mondom, hogy akkor csavarjuk be azt a bizonyos arany villanykörtét abba a bizonyos aranylámpadíjba, és nézzük meg azt, hogy melyik az a top 3 mese, amelyik végül elért a dobogóra.
Nyilván itt most már lehet sejteni, melyik az a top 3, aki számon tartotta, hogy az eddig elhangzott mesék közül melyik maradt fent. Már csak az a kérdés, hogy ez a 3 mese közül hogy is áll az a bizonyos sorrend, úgyhogy izgalmas percek következnek. Még azt megjegyezném, srácok, hogy ha esetleg feliratkoznátok a csatornára, az nekem hatalmas segítség lenne, és emellett az is segítség, meg így szeretném megnézni, hogy nektek melyik a top 5 kedvenc Pixar mesétek, oké? És akkor így nagyjából látjuk, hogy így általánosságban, hogy így a közvéleménykutatás alapján melyik a legjobb Pixar film. Mert most csak a sajátomat mondom el majd, de viszont kíváncsi vagyok azt, hogy nektek melyik a kedvenc Pixar mesétek, mondom mondjuk a top 5-öt írjátok le, nem kell minden 27-et nyilván rangsorolni, de a top 5-öt írjátok le, és akkor ebből egy ilyen közvéleménykutatást fogunk akkor csinálni. És hogyha tényleg tetszett a videó, vagy tetszik a videó, akkor mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Köszönöm szépen! Szóval ugye, mint mondtam, aki számon tartotta ezt a 3 mesét, az tudhatja, hogy melyik az a 3 mese. Az egyik a Verdák 1. A másik a Lelkiismeretek. A harmadik, ami még megmaradt, a Szörnyerté. Szóval ez a 3 mese, ami még fennmaradt. A Verdák, a Lelkiismeretek és a Szörnyerté. Viszont akkor nézzük, hogy ez a 3 mese közül végül melyik kapja meg a trófeát. A harmadik helyet kapja a Lelkiismeretek! Gratulálunk a harmadik helyezettnek, a Lelkiismeretek kapta a bronzérmet, úgy, hogy ez a mese az utóbbi 5 évből való, úgyhogy ez nagyon nagy szám a Pixar részéről, hogy még a mai napig tudnak olyan meséket csinálni, olyan meséket gyártani a Pixar Animation Studio gyárain belül, a mesegyáron belül, hogy még fel tudnak hozni olyan meséket, amik meg tudják ütni a dobogót. Elképesztő módon, tényleg egyszerűen hihetetlen, hogy a Pixar el tudta azt érni, hogy nálam a Lelkiismeretek a harmadik helyezett pozícióját kapja meg, úgyhogy hatalmas tapsot a Lelkiismereteknek, gratulálunk a Lelkiismereteknek, ő lett a harmadik, úgyhogy gratulálunk a Pixarnak. Ha még nem láttátok a Lelkiismereteket, nézzétek meg mindenféleképpen, mert patika mese lett. Viszont akkor már csak 2 delikvensünk maradt. A Szörnyerté, illetve a Verdák 1. Megkaptam a borítékot, amiben benne van a végeredmény, és a győztesnek a neve. Az izgalma fokozásaképpen természetesen most a győztest fogom bejelenteni. Úgyhogy, hölgyeim és uraim, lezárjuk az izgalmakat, és most felfedjük azt, hogy melyik minden idők legjobb Pixar animációs filmje. Úgyhogy én nem is húzom tovább a szót. A győztes, amelyik minden idők legjobb Pixar animációs filmje, az nem más, mint a Verdák 1! Gratulálunk! Elképesztő teljesítmény! A Verdák lett minden idők legjobb Pixar animációs filmje, hatalmas tapsot az egész produkciónak, elképesztő módon hatalmas teljesítmény. A pisztolykupa mellé William McQueen elrakhat egy Pixar Animations által, illetve a csatornám által létrehozott arany lámpa díjat, ez a Verdák 1 fogja kapni. Elképesztő teljesítmény, William McQueenék és csapata kipufogó fürdőre szállíthatnak ismételten egy díjat. Elképesztő teljesítmény, úgyhogy még egyszer hatalmas tapsot a Verdáknak. Remélem, hogy sokan vagytok így, akik ennek örülnek, ennek a végeredménynek, és tudom, hogy vagytok sokan olyanok is, akik nem örülnek ennek az eredménynek, és néztek rám, hogy mi a fasz, hogyan lehetett a Verdák 1 az első, hogy a faszomban vannak annál sokkal jobbak, a fel sokkal klasszikusabb, a Toy Story az korszakalkotó, vagy akár a Hihetetlen család, elképesztő, mindenkinek szól, felnőtteknek szól, rengeteg ilyen vélemény van, biztos ott ültök a képernyőt és néztek, hogy miért a Verdák nyert el. Nekem minden idők legjobb filmje a Verdák, és kész, tehát én újra néztem mindet, és a Verdákat nem tudja letaszítani senki a trónról. Nyilván volt ennek kis érzelmi alapja is, de próbáltam azt, hogy ne a Verdák legyen az első, de valahogy egyik se tudta ledönteni a Verdák 1-et. Sajnálom, srácok, én, mint mondom még egyszer, nem vagyok egy filmkritikus, én tényleg csak, hogy általánosságban beszéltem egy-két meséről, itt az összesről nyilván,
és szeretném megjegyezni, srácok, hogy én tényleg csak egy ilyen átlagos kritikát fogalmaztam meg, inkább nem is kritikát, hanem csak beszéltem a filmekről, úgyhogy nem vagyok hatalmas filmkritikus, úgyhogy ezt nézzetek el nekem. Sokszor hibáztam én is, úgyhogy tényleg ez csak egy szubjektív vélemény, nem muszáj ezzel azonosulni, sőt, ne is azonosuljatok ezzel a listával. Amit szeretnék tőletek kérni, hogyha tetszett ez a videó, srácok, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és mindenféleképpen írjatok le, hogy nektek még a kedvenc Pixar mesétek, mondjuk írjatok le a top 5-öt, és akkor abból már nagyjából láthatjuk egy ilyen általános közvéleménykutatás, hogy melyik is úgy általánosságban a legjobb Pixar film, mert ez nekem a legjobb, a Verdák. De tényleg kíváncsi vagyok a top 5 kedvenc Pixar filmetek, úgyhogy a komment szekció mindenképpen írjatok le ezeket a meséket, és srácok, köszönöm szépen, itt voltatok velem, ha tetszett a videó, akkor mondom még egyszer, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, mert én ebből látom azt, hogy a jövőben még van igény ilyesfajta tartalomra. Srácok, köszönöm szépen, itt voltatok velem, további szép napot, szevasztok, sziasztok, cső, csá, győzött a Verdák, úgyhogy adios, muchos amigos, szevasztok gyerekek, sziasztok, ciao!